Én Anna vagyok. Tégedet hogy hívnak? Az én nevem Izabella. Nagyon szép neved van. És tudod, hogy ki jött most ide hozzád? Ki? Tudod, Mikulás? Nagyon szeretem a Mikulás, és rúst ad nekem. Tényleg? Mi mást hozott? Olyan ragaszgót rúsot. Egy mozeit. Az nagyon jó. És karácsonyt is várod? Aha. És te mit kérsz karácsonyra? Egy teddy beart. Tényleg? És ezt magyarul tudod mondani? Mackót. Nagyon jó. Hát remélhetőleg megkapod. És jó kislány voltál ebben az évben? Aha. Aha. Jó. Krampusztól féltél? Nem. Tényleg? Akkor nagyon ügyes kislány vagy. Mesélj Én valamit. bátor vagyok. Mondd még egyszer. Bátor? Bátor. És mesélj, hogy milyen volt a télapóval? Jó. Szereted a télapót, ugye? És hozod nekem ajándékokat, meg ilyesmi. Csokit is, meg almát? Csokit. Nem hozod nekem almát. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen.